Kezd alakulni a hátsó részünk is, mint látjátok, szépen bebutoroztuk a hátsó részünket. Gyönyörű szép bútorok, pluszok is érkeztek, meg a régieket is felfrissítettük. Új helyre kerültek, átláthatóbbak, teljesen más köntösbe kerültek. Várunk benneteket nagyon sok szeretettel, 6034 Helvécia, Google térkép poros padlás, telefonszám 0670 533 4378. A hét minden napján